Van valami az életedben, ami újra és újra visszatér. Ugyanaz az érzés, ugyanaz a helyzet, ugyanaz a belső reakció. Lehet, hogy más emberek, más körülmények, más időszak, de belül mégis ugyanaz történik. És lehet, hogy már sokszor megpróbáltál változtatni. Elhatároztad, hogy most más lesz, hogy most jobban csinálod, hogy most tudatosabb leszel. Aztán eltelt pár nap, és valahogy minden visszatért a megszokott mederbe. És ilyenkor jön a kérdés. Miért nem sikerül? De mi van, ha a kérdés eleve rossz? Mi van, ha nem az a gond, hogy nem tudsz változtatni, hanem az, hogy nem azt próbálod megváltoztatni, ami valóban irányít téged? Sokan azt hiszik, hogy az életüket a döntéseik irányítják, de a valóság ennél sokkal mélyebb. A legtöbb döntés nem igazi döntés, hanem reakció. Automatikus válasz egy belső mintára. Érzések, tapasztalatok, berögzült működések, és ezek újra és újra lefutnak, anélkül, hogy észrevennéd. Ezért történik meg, hogy ugyanúgy reagálsz konfliktusban, ugyanúgy halogatsz, ugyanúgy visszaesel. És utána jön az önkritika. Miért vagyok ilyen? De ezek a kérdések nem segítenek. A minták nem hibák. A minták tanult működések. Valamikor segítettek túlélni. Csak ma már lehet, hogy nem szolgálnak, de még mindig automatikusan működnek. És itt van a legfontosabb. Amit nem látsz, azon nem tudsz változtatni. Ezért sok ember évekig próbál változni, mégsem változik semmi igazán. Mert csak a felszínt próbálja megváltoztatni, nem a gyökeret. Gondolj bele! Valaki mindig olyan kapcsolatba kerül, ahol nem érzi magát értékesnek. Azt hiszi, rossz embereket választ, de valójában egy belső mintát ismétel. Ugyanazt a helyzetet ismeri fel normálisnak. Vagy a halogatás. Tudod, mit kellene csinálni, mégsem teszed. Nem lustaság, hanem egy belső elkerülés. Mert a feladathoz egy érzés kapcsolódik. Feszültség, nyomás, félelem, és az elme a könnyebbet választja. Ez nem gyengeség, ez automatizmus. A legtöbb ember hibája, hogy erkölcsi kérdést csinál ebből. Gyenge vagyok. Fegyelmezetlen vagyok, de ezek csak címkék. A valódi kérdés, mikor tanultam ezt? Mi váltja ki bennem? Mit próbálok elkerülni? Amikor elkezded így nézni, valami megváltozik. Megjelenik egy apró pillanat a reakció előtt, és ebben a pillanatban születik a tudatosság. Ez a változás kezdete. Nem az, hogy holnaptól más leszek, hanem az, hogy észreveszed. Most ugyanabba a mintába csúsznék vissza. A meditáció is erről szól. Nem az elme kiürítéséről, hanem a megfigyelésről. Látni a gondolatokat, érzéseket, impulzusokat, és nem azonosulni velük azonnal. Ez gyakorlás. És ahogy gyakorlod, elkezded észrevenni a mindennapokban is. Beszélgetésben, döntésben, reakcióban. És itt kapcsolódik össze minden. Önismeret, coaching, meditáció. Mind ugyanoda vezet, tudatos élethez. De ez nem mindig kényelmes, mert meglátod azt is, amit eddig elkerültél. A mintáidat, a trigger pontjaidat, a félelmeidet. De ez nem baj, ez a kiinduló pont, mert amit nem látsz, azon nem tudsz változtatni, de amit meglátsz, azzal már tudsz dolgozni. És amikor elkezded ezt látni, lassan már nem a minták döntenek helyetted, hanem te látod őket időben. És ez mindent megváltoztat. A kérdés már nem az lesz, hogy miért ismétlem ugyanazt, hanem az, hogy mit kezdek azzal, amit most már látok. Az AJ's Compass ebben segíthet. Nem helyetted él, nem helyetted dönt, hanem segít meglátni, hogyan működsz. Mert a változás nem kívül kezdődik, hanem belül, és most állj meg egy pillanatra, és tedd fel magadnak. Mit ismétlek az életemben, amit ideje lenne meglátni? Ne siess a válasszal, csak figyelj, mert a válasz nem mindig gondolat, néha érzés, néha csend, és ebben a csendben kezdődik minden. A valódi változás nem az, hogy új életet kezdesz, hanem az, hogy végre látod a saját működésed. És nem futsz tovább automatikusan, ez az önismeret útja.
És ha ezen az úton jársz, nem az lesz a célod, hogy tökéletes legyél, hanem az, hogy tudatos. És amikor tudatos vagy, akkor elkezd változni az életed, belülről kifelé. Az AJS Compass alkalmazás már elérhető Androidon, és segít a mindennapi önismereti fejlődésben és a mintáid felismerésében. Ha tetszett ez a tartalom, kövess be további hasonló önismereti, life coach és meditációs videókért. Az AJS Compass világát megtalálod TikTokon és Facebookon is, ahol naponta osztok meg rövid gondolatokat, felismeréseket és gyakorlati eszközöket a tudatosabb élethez. Ne maradj le a következő videókról, csatlakozz a közösséghez!